Nyomjam egy dancet, mert nem vette föl ez a szar. Szállj fel! Te, ott jó vagy. Ez a Szerka! Tüdő! Geci! Kérdem én azt, hogy miért vagy te nálam. Geci! Hello! Lisztpihenés faszomba! Szerúzom azt meg! Van még egy giga! Na! Nyomja a gilisztát! Geci! Nagyon ne basszál valakit! Nagyon ne basszál valakit, Geci! Várjál, még a kukacot azt mutasd már meg! Nyomd már a kukacot! Egy kukacot légy szíves! Na! Megérsz izé már, hülye! Mindenkinek olyan jó a kedve! Egy kukacot itt a izén! Parkett ördögel legyél! Szerka! A kukacot az... A kukacot azt le kell adni. Sötét az arcod, bazd meg. Na, valami kukacos táncot? Most jön. Kukacos? Na akkor ne kukacoskodj, Szerka, bazd meg. Ott lent a világos. Na tényleg a világosban. Holnap reggel csodálkozni fogunk, hogy ezt te megtanultad, mind. Magadtól. Na ez ünnep, uborkanap. Uborkatánc. Gyerünk a fényre. Na. Jöjjön, uram. Ott vannak a pókeresek. Hol? Nincs már senki, gyere. Gyere, a világosban mutasd meg magasságod. Igen, és most a 12-es számú versenyzők, de nehogy az asztalon táncolj, Szerka. Hú, Geci, dobálj el mindent. Ez az új póker izénk lesz. Új póker reklám, ceruza. Ceruza és a higany mozgás. Egy kukac, két kukac, kimondani szerelem. Mónika, és ezt leadjuk Mónikának is. Mónika, most figyelj, mert ceruza. Beindul. Nézzem bele a kamerára. Mosolyogjon, uram. Szebb jövő. Várjon be a kezét, nem láttuk most a nyuszifüles szebb jövőt. Köszönöm. De kevés. Ja. Szenszei köszönés. Sensei? Hoppá, a Sensei is meg a... Na, akkor kezdődjön, mert türelmetlenek. Mónika is itt ül a sorainkba. 47 éves szűzmenyecske. Igen. Hát told el az asztalt, hogy dob fel a platóra. Jó, nem a transporterral jöttünk, ceruza. Jó. Egy jiu-jitsu, egy karate bemutató, tánc előtt. Igen. Úgy. Merre? Merre is meg ott. Jó, jöhet a break. Ja, a sérülések, igen, már kezdtem elfelejteni. Mutassa a combját, uram. A combikákat, azt a... Hú, igen, ráközelítünk. Iszonyú. Ez iszonyú. És még így is tud táncolni. Szerka, nyomjad!
Ez az. Veled van a dimenzió. Most itt vagy a dojóba. Dojo. Hoppá! Még az aszfalt is kapott egyet. A rocker lány. Hú, geci. Kukacot is csinál. Kuka. Kipusztultak a férgek, ez a cerka. Hoppá. Ennyi, finito. Mutassa meg nyelvét. Hú, igen, a nyuszifül. 2 nyuszifül. Köszönjük, cerka. Várjon. Ez brilliáns. Sensei. Ez geci.